munkaérdeklődés kérdőívet lehet kitölteni online, ami azt jelenti, hogy az érdeklődők magát a kérdőív eredményt meg is kapják rögtön e-mailen, illetve egy tanácsadói segédletet is kapnak az értékeléshez. Bár ez egy egyetemistáknak szóló rendezvény, vagy leginkább nekik szóló rendezvény, de mégis szívesen kitöltik a kérdőíveket. Különösen azért, mert bár valamiféle nagy, komoly tudományt tanulnak általában, de kicsit elcsábulnak a szakmák irányába. Azt látják, hogy bizony jó lenne valami kétkezű dolgot is tanulni, és amikor megtudják, hogy ráadásul ugye ezt ingyenesen tehetik meg most újra kész szakképesítéssel, így kifejezetten szívesen nézik azt, hogy mi az, ami felé még tudnának mozdulni, úgyhogy ezért is van szerintem helye a szakmáznak itt az EFOT-on. Ki tudjátok pörgetni, hogy milyen aktivitásokon tudtok részt venni, majd számos nyeremény közül tudtok választani, lehet nálunk rejtvényt fejteni, lehet nálunk városokat felismerni, és megismerhetitek sokkal jobban az agrárszakképzést, és azt is megtudhatjátok a jóstánkba, hogy melyik agrárszakma illik hozzátok a legjobban. A lényeg, amiért mi itt vagyunk, az az, hogy népszerűsítsük a vendéglátást, úgyhogy ehhez hoztunk vicces játékokat is, egyébként egy memóriajátékot, amiben egy szállodai szobát kell kiegészítőkkel berendezni, illetve egy koktél keverős játékot, amiben hát nem alkohollal kell kikeverni a koktélokat, hanem a színét kell eltalálni. Ezzel próbáljuk egy kicsit közelebb hozni magunkhoz a fiatalokat, és a lényeg az az, hogy sokan válasszák a vendéglátást, mert nagyon-nagyon nagy szükségünk van szakemberekre, úgyhogy ezért vagyunk itt. Hájorientációval és munkadiagnosztikával foglalkozunk. Most ide munkadiagnosztikai eszközöket hoztunk elsősorban, egy úgynevezett logikai piramist és egy figyelemvizsgálót. Mind a kettő eszközt egyébként mi aktívan használunk a kilátóban, amikor méréseket végzünk, amikor fiataloknak megpróbáljuk feltérképezni, hogy milyen erősségeik, képességeik vannak, amik alkalmassá teszik őket az munkaerőpiacra való belépésre, vagy az érdeklődésüket tudjuk megnézni, hogy milyen tanulási utak azok, amik a legjobban illenek hozzájuk. Úgyhogy ezt a kettőt hoztuk. Nyilvánvalóan ez egy ilyen nagyon leegyszerűsített pillanatkép a képességekről, tehát egy vagy két eszközből soha nem mondunk mi magunk sem végleges következtetéseket, de arra nagyon jó, hogy megmutassuk nekik, hogy milyen a munkadiagnosztika világa, és hogy valamilyen képet kapjanak a saját képességeikről. Az eszközök mellett nagyon szívesen beszélgetünk azokkal, akik itt vannak, és ez azért fontos, mert mi egyéni tanácsadást is nyújtunk SNI-vel, BTMNS-sel érintett fiatalok számára, és hogyha ők megtalálnak minket itt a pultnál, és beszélgetésbe elegyedünk, még az is lehet, hogy be tudnak csatlakozni az ingyenesen elérhető térítésmentes egyéni tanácsadásunkba. Várjuk szeretettel az ilyen fiatalokat is, és szívesen dolgozunk velük.